Nezer nagyi. Húsvéti történet. With tea and cake, it's the British way for me. Uh-huh. I am begging for colored eggs. I fill my basket full. That's my new hat. You give it back. Now aren't I beautiful? Köszönöm, biztos úr. Most, hogy itt van, biztonságban vagyunk. Jó reggel, biztos úr. By a lily for the orphans. Oh, our pots in our plight. Just two pennies for a lily. And we'll sleep inside tonight. Az árvákért, vegyenek liliumot, segítsenek! Két pennik, kormányzó úr! De minek az? Hát húsvétra kérem! Ez? Húsvétra? Igen, ez az új élet szimbóluma is. Az igazi nem marad meg sokáig! Ezt hogy érti, uram? Holnapra elherva, túl sérülékeny! Látod? Nézd csak, erről szól a húsvét, mert ez színes és szépséges, és hát műanyag. Nem akarsz inkább ilyet a csacskácska liliumok helyett? A nagymamája mindig segített az árvákon, minden húsvétkor vett liliumot. A nagyim volt a húsvét szülőanyja. Egy pillanat, fiatal hölgyem. Még nem fizettél a tojásért. We sing this tune as rainbows bloom on eggs red, green and blue. Like colors in the windows when the sun comes shining through. The window here is mighty dear. A precious work of art. But patience, lass, we'll see this glass tomorrow when Easter starts. The hope of Easter's coming to shine forth in the morn. It is coming now to bring us the gift of life reborn. Nézd, apa! Az az öreg ember ott nem Nezer? Edmund, az ő neve Mr. Ebenezer Nezer. Adnál nekem egy ót? Hogyne? Tényleg ő a leggazdagabb a városban? Abban nem vagyok biztos, de a családjának volt a legnagyobb vagyon a generációkon keresztül. Kéne még néhány err. Még a templomkert is a családé volt. Megtaláltam. Akkor miért nem jár a templomba? Látod, nem tudom. Azt hallottam, hogy gyerekkorában még járt, mert a nagyja elvitte. Kéne még egy U és egy W, ha megtalálod. Vajon miért nem akar eljönni a templomba? Megfordíthatjuk az M-et. Lehet, hogy csak a húsvétot nem szereti. Jaj, de hogy nem szereti. A húsvéti tojásokat a gyárában gyártják. Tudom, de miért nem ünnepli együtt a húsvétot másokkal? Nem szereti a templomot. Tudod mit? Még a mai nap folyamán elmegyünk hozzá, és meghívjuk az üvegfestmény holnapi felavatására. De addig is, légy tisztelettudó. Hé, az az öreg ember ott nem Nezer? Nem, kérdezd meg te. Én nem fogom megkérdezni. De hát a te bácsikád. Az nem jelenti azt, hogy szeret. Figyelj, Milord, már több mint egy éve dolgozunk a bácsikádnak, hogy kifizessük a kárt a színházért, igaz? Igaz. És kaptunk már tőle akár egy nap szabit? Nem. És a te ötleted volt a húsvét vasárnapi szünnap. Így van? Igen. Megnézzük az új templomablakot, vagy nem? Megnézzük. Akkor neked kell beszélni vele. De...
Jó reggelt kívánunk, Mr. Nezer! Kevis, mi van? Holnap nagy nap lesz, ugye, Nezer bácsi? Nem olyan nagy, mintha az emberek inkább a műanyag tojásaimat vennék, ahelyett, hogy a templomban lopják a napot. Igen. Hát, viszlát! Hát ez meg mi a csuda volt? Nem tudom, behijedtem. Ó, ezt is nekem kell. Kíváncsi a reggeli jelentésre, uram? Ó, hadd tippeljek. A tojásgyártás jól halad. Mondom, tippelni akarok. Képzelje, rengeteg tojást gyártottunk. Attól függ, honnan nézzük a dolgot, a tartály félig tele, félig meg üres. A munkások örülnek, ha már egy kicsit elfáradtak, uram. A termelés kellemes fáradtsága lehet rajtuk. És holnap csodás mise várható a Szent Bárt templomban. Igen, én is ezt hallottam. Mindent figyelembe véve pompás húsvéti ünnep várható. És, Mr. Nezer? Nem kéne már a tyúkoknál lennetek. Kérdezhetnék öntől valamit? Nem. Mr. Nezer, szerettem volna megkérdezni öntől, hogy minden olyan jól halad a tojásgyártás körül, és hát nem lehetne szünetet tartani legalább húsvétkor? Mi? Szünetet tartani? Tudod te, hogy mit jelentene ez? Tudod te, hogy a nagyanyám mikor alapította ezt a gyárat? Jaj, nem, már megint kezdi a mesét. 112 évvel ezelőtt. Igen, tudom, uram. 113! Ő találta ki a húsvétot még mielőtt te megszülettél. 113 years ago, with one chicken and a coop, my grandma started dyeing eggs for the local Girl Scout troop. She started making money, and as her business grew, she got more hens and collars, and she knew just what to do. She built herself a factory to do what she loved best. She kept on dying Easter eggs, but then you know the rest. Igen, uram, és... Suppose it was bound to happen. Her age she could not hide. More than 100 years of living, and then one day she died. But before she drifted off that day, she whispered in my ear those words I never shall forget. I still hear them loud and clear. Azt mondta, Abby. Mindig úgy hívott, hogy Abby. Abby! I've taught you the family business, and with my dying breath, I say you tell every single person Easter means no death. Now at first, this all confused me. Till then, I realized that as long as I make Easter eggs, it's like she's still alive. She built herself a factory to do what she loved best. And I'll keep making Easter eggs, my one and only quest. És holnap majd meglátja a világ, hogyan teszem a húsvétot még jelentősebbé. S a nagyim emléke így örökké élni fog, ahogy szerette volna. Remélem, értitek, nem állíthatjuk le a gyártást, különben cserben hagynám a nagyimat. De hát, Abby, Mr. Nezer, kérem... Jó napot! Bejöhetnénk, kérem? Nincs több mondandom, menjetek dolgozni! De mi nem itt dolgozunk. Sajnos felvétel sincs. Ó, nem. Nem azért jöttünk ide, hanem mert... Te ilyen gyülekezeti tag vagy, nem? Igen, illetve nem egészen. Na, mondd, miért jöttél? Nos, uram, régen a mamájával sokat járt templomba. Ő nagyon szerette a húsvétot. Így van. Eljön a misére? Nem. De hát azt mondta, hogy... Azt mondtam, igen, a nagyim imádta a húsvétot. A tojást és a cukorkát nagyon lehet szeretni. De, Mr. Nezer, hiányolnánk a húsvéti miséről.
Ha engem kérdezel, így is túl sok ember fog nyomorogni ott bent a templomban, a padokban, ahelyett, hogy vásárolnák a tojásaimat. Mit beszél? Nézd, tudom, hogy a nagyanyám szerette azt a templomot, bár nem értem miért. Növelnem kell a húsvét jelentőségét, hogy örökké éljen, és a templom korlátoz ebben. Hogy? És éppen ezért kitaláltam valamit. Esetleg ez itt én volnék? Ennyire nem vagyok kövér. Bocsánat. Tomorrow is my grandma's birthday, and she has given me a job to do. So I've been saving all my money to make her Easter dream come true. Húsvét sziget, ahol örökké húsvét van! Mondjátok, hát nem remek? Húsvét sziget? Megtudhatjuk, mit jelent ez? Oh, you're really going to love this. I'll make Easter last all year long. We'll have Easter egg hunts every day to please the massive throng. A felnőttek? Meg a gyerekek is. Everyone will buy my eggs and I'll give them more to munch. They'll buy my yummy chocolate bunnies for breakfast, dinner, lunch. Grandma will be proud of me for keeping her alive and dear. Church was her most favorite place, so Easterland will be right here. She built herself a factory to do what she loved best. And so I'm building Easterland, my one and only quest. Szerintem félreértette a nagymamáját, ezt nem teheti, uram. Ja, és építettek egy húsvéti csoki gyárat is. Nem romboltathatod le a templomot. Ugyan már, az a föld évszázadok óta a családom tulajdona. Ha eljönne a misére, uram, rádöbbenne, hogy... Beszélj már vele. Nezer bácsi, húsvétkor az történik, hogy... When I am interrupted, my people bugging me to come to church and save the orphans and shut my factory. But early tomorrow morning, a crew will start at 8 on knocking down that little church and building something great. And folks will come from miles around, in trains, on bikes, on legs. And Grandma will live forever, just like my little plastic cake. Nem érdekel a misétek, meg az újonnan festett ablakotok. Olyan csuda szigetet építetek, ahol egész évben húsvét lesz. Ezt mi nem fogjuk hagyni. Tűnés, innen feleselő banda, ha nem segítetek tervemben, és nem álltok mellettem, nem gond, mert majd egyedül viszem véghez. Ki vagyunk, rúgva? Most azonnal! At 8 a.m. the church comes down, I'll show you without guilt. The world would be a better place if that church was never built. Nem tudom elhinni. Ez a vénséges nezőr. Eltörli a húsvétot. Mondtam már, Mr. Nezőr, és nem tett semmit. Eddig. Mégis mihez kezdünk most? Hát... Már csak a remény maradt nekünk. Már régen ágyban kéne lenned, kicsim. Tudom, uram. Mondja, igaz, amit beszélnek a templommal kapcsolatban? Lányom. Bizony igaz. De akkor mi lesz itt? Mi lesz az árvaházzal? Mi lesz velünk? Hát kísérlek haza, kedvesem. Ámen. Ámen. Most próbálj meg aludni. Késő van, holnap nehéz nap vár ránk. Apa. Igen? Még mindig nyugtalan vagyok az öreg, illetve Mr. Nezőr miatt, hogy lebontja a templomot. Mihez kezdünk majd? Lehet, hogy különösen hangzik, amit mondok, de reménykednünk kell. Hogy? Remélni, de mit?
remélni azt, hogy bármi is történik, Isten majd vigyáz ránk. Tudom, de én mégis... A hit biztos abban, amiben reménykedünk. Biztos abban, amit nem látunk. Jó éted, Mund. Szeretlek. Én is szeretlek, apa. Szent Mihály árvaház. Az árusító bódé pedig az pontosan itt lesz, itt meg az ajándékbolt. Meglásd, pompás lesz, nagymama. Biztos, hogy nagyon fog tetszeni. A képedet pedig a kapu fölé teszem. Ebenézer, ébredj! Ki van itt? Hello! Ebenézer, nézd rám, ha hozzád beszélek. Nagymama! Meglepetés! Ebi, kelj fel a földről, nem ismered meg a hangomat? Itt egy szellem! Ráj! Ugyan már, hányszor mondtam, hogy szellemek nem léteznek? Ha igen, hát akkor mondd meg, ki vagy te? Én kérlek, egy látomás vagyok. Hogy mi? Egy látomás? Olyan, mint egy álom lényegében. Lényegében? Igen, és pont ez az, amit nem értettél. Hogy? Ó, Abby, miért nem figyelsz? De mire? You didn't listen, Ebenezer. Mire és kire? The one I wanted you to learn. De nem emlékszem rá, hogy... Like the guy ignored by Caesar. Hogy, Caesar? Who knew that Rome was gonna burn? Mi a csuda köze van Rómában? Listen, Ebenezer. Ja, de azt mondtad, hogy... That's why my nose is out of joint. De tűzavarodott, nem? No, you aren't a people pleaser. Azt hiszem, ez igaz. But you really missed the point. De minek a lényegé? A húsvétnak, tökfilkó, mindent a feje tetejére állítottál. Ezt meg hogy érted? Mit kellett volna tennem? Ezt nem árulom el neked. Hogy? A lecke még nincs befejezve, s ha tudást kapott, a bölcsesség adott. Hogy adott? Hallott vagyok, ne idegesíts már fel! Ebenézer, ma este szédült utazás vár rád. Ha majd éjfélt üt az óra, eljön hozzád még egy látogató. Ezt nem úszod meg! Ki van ott? Te vagy a látogató, korán érkeztél? Nem tudtál volna odafigyelni? Bocsánat, azt hittem, hogy csatorna tetőre léptem, vagy valamire. Gyerünk, nincs már túl sok időnk. Miért akarunk már megint betörni a gyárba? Meg kell szereznünk a terveket. Ha nincs terv, nincs húsvétsziget. Ha nincs húsvétsziget, akkor nem bontják le a templomot. Elég volt az, hogy felgyújtottuk a színházat. Nem hagyhatjuk, hogy a templom is oda vesszen. Valahogy mégsem tetszik nekem ez a lopási kísérlet. Nilward, mi most nem ellopjuk azt a tervet, csak egy kicsit kölcsön vesszük. Értem. Olyan lesz, mint amikor utoljára elloptunk... kölcsön vettünk valamit. Nem sült el valami jól. Milward, meg kell mentenünk a templomot. A rajta emelj fel, kérlek. Rendben. Agyonnyomsz! Még egy kicsit feljebb. Nem bírva tartani. Nem megy. Még egy kicsit, csak meg... Bocsi, még egy próba? Igen. Csak megpróbálok fennmaradni. Egyáltalán nem vagyok álmos, csak megpróbálok. Nem!
Csak még egy kicsit. De nem bírom. Tarts ki, Milward, mindjárt sikerül. Minden erőmmel azon vagyok. Fent vagyok. Milward. Semmi feltűnés. Milward. Milward. Hello. Egy lepke? Egy nagy lepke? Valóban úgy nézek ki, mint egy lepke. Te lennél a látogatóm. Ding, ding, ding. Ön nyert, kedves uram. Úgy tűnik, nem is vagy olyan ostoba, mint mondják. Áruld el, mit keresel itt? De lehet, hogy mégis. Mondd csak, hallottad, amit a nagymamád mondott? De azt mondta, hogy nem igazán értem a lényeget, vagy ilyesmit. Igen, Ebenezer, nem értetted meg a lényeget, hogy miről szól a húsvét, miért kell az a kis templom? Hát hogy ne tudnám, mire kell az a kis templom? Húsvétkor direkt feltartják az embereket, és így nem tudják megvenni a tojásaimat. Épp ezért le kell romboltatnom, de sürgősen. Nehéz éjszaka vár ma rám. Na gyere, indulnunk kell, hosszú útnak nézünk elébe. Hogy? Mi mit csinálunk a levegőben? Tegyél rá! Ne reménykedj, barátom, sok mindent kell megmutatnom. Esetleg nincs róla fényképalbumod, de jó a diafilm is. Add fel! Készülj, mert sok érdekes dolgot látsz ma este, legfőképpen, hogy milyen első osztályú gazember vagy. Mondjuk te nem vagy olyan szörnyen fősvény, mint Scrooge volt, csak nem látod, amit kellene. Hát itt volnánk. Ebenezer? Ebenezer? Lennél szíves befejezni a boholckodást? Nincs sok időnk. Ez még mindig itt van. Tudod, itt építem meg a húsvétszigetet. Igen, hallottam. Csak utánad. Tényleg, hogy hívnak téged? Remény vagyok. Segítened kell! Elrapott egy hazudós bólylepke. Ezzel meg mi történt? Te igazából nem vagy itt. Hogy? Ott van a nagyim! Nagymama! Mondd csak, jól vagy! És mit keresel te itt? Nem hallott téged. Szia, nagyi! Hogy jól érzed magad? A valóságban te nem vagy itt, Ebenezer. Ez itt a múlt húsvétja. A múlt húsvétja? Ő itt a nagyanyám. De arra a mókásképű kölyökre nem emlékszem? Az te vagy. Most fogd a szád és figyelj! Az első húsvéti kosaram sosem felejtem el! Ez üres! Úgy van, mint a történetbeli sír. Most figyelj, Ebenezer, ez nagyon fontos. De nincs benne semmi! Oda néz! Még egy cukorborsó sem. Karácsony? Igen, itt kezdődik a történet. A húsvét nem létezhetne karácsony nélkül, érted? Mert Ajtás, nem venni egy húsvéti tojást. Kis haver, figyelj inkább a nagymamádra. Csak segíteni próbál neked. Senkire sem figyel a kölyök. Igen, észrevettem. Gyere, itt nincs többé dolgunk. Még mindig nem értem ezt a karácsonyi dolgot. De mondjuk, tényleg helyes volt az a kép? Nagy kár, hogy le akarod rombolni. Talán. Hazamehetnénk végre. Remek! Köszönöm. Ez egy csodálatos este. Igazán sokat tanultam, de kérlek, bocsáss meg, holnap sok dolgom lesz, el kell búcsúznunk, lepkécske. Most már teljesen összezavartál. Kettő van belőlem. Nyugodj meg! Még mindig a múltban vagyunk. Egy évvel ezelőtt. Hát nem emlékszel rá? Jaj, nagymama. A csirkék valahogy lassabban tojnak, amióta...
de van egy jó tervem. Simor, de jó, hogy eljöttél, mondd, mit hoztál? Ah, ez itt a legújabb találmányom. Húsvéti dobológép. És hogy működik? Beindítod az emelőkart, és íme a csoda. Tetszik az őrületes ritmus. Tehát feltalálóra van szükséged? Why, yes, I did, Seymour. You see, I got a little problem. Problem? Problem. Problem. Yes, I got a little problem with my chickens. Chickens? Birds. Wait. Birds. Well, I don't know why you called me, then. I'm an inventor. And I don't know much about Boyd. Boyd? Boyd. Yep, and I don't know nothing much about Boyd. Well, that's exactly why I called you, friend. I need a way to make eggs around the clock. Tick-tock, these real chickens always need a rest, you see. They don't last. So where do I come in? Well, I hear you're a whiz when it comes to inventing. Inventing? Inventing. Mechanization. Industrialization. Inventing things sure is fun. Well, what I need, my friend, is a row of chickens. Chickens? Chickens. Mechanical chickens as far as the eye can see. Boyd. You catch on quick. But what about the eggs? Eggs? Eggs! Eggs! What about the eggs? Can a tin chicken lay real eggs? Plastic. Plastic? Plastic, my friend, in whatever color you can think it. Plastic. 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 Yes, with mechanical chickens and plastic eggs, I can make Easter bigger than before. Easter? Easter. Yes, Easter. Várj egy kicsit. Műtojásokkal nem lesz nagyobb ünnep a húsvét, barátom. De azt mondtam, pajtás, hogy... Nem. Te félreértesz valamit. Most mire gondolsz? A húsvét ünnepe nem műtojásokról, csokiról vagy kosárról szól. De húsvétot minden évben ünnepelünk, nem? Hát hogy ne? Minden egyes húsvét a szükséges a tojás. Igen, de... Összefüggnek egymással. Igen, de a lényeg... Inventing sure is fun. How's that? I said inventing sure is fun. Plastic? Plastic. Plastic. Chickens. Boyd. Chickens. Laying eggs all night long. Chickens. Chickens. Boyd. Chickens. Chickens. Boyd. Mechanical chicken. Mi van? Fizettél neki egyáltalán? Éves belépőt kapott a húsvét szigetre, és álengedményt is. Ó, hogy te milyen nagy lelkű vagy. Komolyan. Kifelé. Jaj, mamám, már megint éjszaka van? Vagy nem tudsz világítást csinálni? Szóval, mondd, mi történt itt? Már nem a múltban vagyunk, Ebenézer, ez itt a jelen. Hú? Hogy a jelen? Tényleg? Kösz, hogy elengedsz végre? Ne örülj annyira, mert ez még rosszabb, mint a múlt volt. Itt és most húsvét ünnepek közeleg. Nehéz eset. Hadd mutassak valamit. Semmi pánik, van egy jobb ötletem. Ó, most meg hol vagyunk? Csss, figyelj! Hát, ha Nezőr valóban tudná, hogy érzett a nagymamája, akkor biztosan nem bántaná a templomot. Nem bántanám? Hát... Igazán szerette azt a helyet. Tudtad, hogy azokat az üvegfestményeket is ő fizette? Igen, és az új ablakot is, amit holnap szeretnénk feltalálni, ő álmodta meg, mielőtt örökre elment szegénykém. Azt akarta, hogy mindenki láthassa, de Nezőr holnap mindent leromboltat. Nem kellett volna beszélnem vele. Drágám, ez nem a te hibád volt. Így van. Az egész annak a komiszt Nezőrnek a hibája. Én a szívem szerint megráznám annak a vén makacs rókának a bundáját. Hely, de szép kis móka lenne. Megterítenám kesztyűbe dudálni. És még... Én azt hiszem, elég lenne, ha kihoznánk végre abból a gyárból, és megértetnénk vele valahogy, miről is szól a húsvét ünnepe. Miről beszél? A természetesen a gyárról szól a húsvét, a tojásaimról meg a kosárról. Tehát még mindig nem érted? A reményről beszélnek, amit a húsvét nyújt. A reményről, mely mindent megváltoztat. Ha elveszed tőlük, nem örülsz majd annak, ami történt. Csupán az történik majd, hogy a népnek több ideje lesz tojást vásárolni. Megépítem a húsvét szigetet is, amelyel megőrizhetem a nagyim emlékét. Anya, apa... Edmond, már rég aludnod kéne. Tudom, de nem megy az alvás, mert tudod, gondolkodtam. Igen? Szerintem Mr. Nezőr nem rossz ember. De édes ez a kisfiú. Nem, csak neki nincs meg az, ami mindannyiunknak megvan. Az a valami, amiért mi minden évben megünnepeljük a húsvétot. Gyere, Edmond. Most mi történik? Mondd csak, nagyon beteg. Attól tartok sajnos nagyon. És
Lehet, hogy megfogom. Ha semmi sem változik, ez lesz az utolsó húsvétja. És az orvos mikor mondja el a szüleinek? Már mindnyájan tudják. Hogy? Már tudják? De milyen nyugodtak? De hogy lehetnek ilyen nyugodtak ezt? Hát ezt nem értem. Ebenézer, most végighallgatsz végre. Hol vagyok? There's a story that started on Christmas when a baby was born in the night. And those who came far, who followed this star, were seeing a heavenly sight. A heavenly with the touch of his hand. He was born to be king. He was rabbi and priest. The best that he had, he gave to the least. He gave to the least. He was born and he died almost 2,000 years ago. Mondd csak, hol van ebben a remény? Ha itt vége lenne a történetnek, akkor nem lenne remény. De még nincs vége. God has made a way for all who mourn and grieve. Death will never be the end. Just believe. There is nothing left to fear. Nothing heaven knows. For he died for us to give us life and to give us hope. He rose. He died for us to give us life and to give us hope. A húsvéti reménység az örökké való életet jelenti, ha hiszel benne és hiszel abban, amit értettet. A hit a lényeg. Viszont a tetteinkért is felelnünk kell. Hogy? Jobb lenne a világ, ha ez a templom sohasem épült volna meg. Itt az idő, hogy megnézzük, milyen lenne a város húsvéti reménység nélkül. Isten hozott a reménytelen jövőben. Gyere, ki kell jutnunk innen! Bocsánat, uram, nem venne egy ceruzát? Te látsz engem?
Na jó, elég volt, most már menj haza, te kis csibész! Nekem nincs otthonom, uram, de Isten áldja! Mi van? Ez most nem értem. Ez a kislány nem az árvaházban lakott. De igen, de az otthont olyanok alapították, akik hittek a húsvéti reményben. Nincs húsvét, nincs remény. Nincs árvaház. Áj, a ceruzáim! Hé, állítsa már meg valaki! Majd ő elkapja. Tolvaj, állj meg! Ó, szoldál! És mondd, mit teszel, ha nem állok meg? Semmit. Egyáltalán semmit. Végképp nem értem. Mondd csak, szerinted mitől lenne hozzá bátorsága? A húsvéti reménység nélkül miért kockáztatná valaki az életét egy másik emberért? Elég volt, remény. Kérlek, nem utasd többet! Bocsáss meg, de még nincs vége. Gilbert tiszteletes? Jaj, ne! Mondd, hogy nem igaz! Ne! Istenem, mit tettem? Nem lehet ez a vége, meg kell változtatnunk! Remény! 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 Mondd, hogy még változhat a jövő, kérlek, mondd, hogy nem ez lesz a vége, remény! Szükségünk van rád! Meg kell állítanom! Ne! Jaj, ne! Szükség van rád, remény! Remény! Már túl késő? Anihó! Kislány! Igen, uram? Mond, milyen nap van ma? Hogy ma? Igen, igen, ma! Mond csak, milyen nap van ma? Hát ma van húsvét vasárnapja. Húsvét vasárnapja! Húsvét vasárnap az év legszebb napja, és még egyáltalán nem késő! Nem kell liliumot? Köszönöm, kormányzó úr! A templom? Boldog húsvétot, nagymama! Sehogy nem jön össze. Nem bírom tovább. Nem bírom már tovább. Nem, nem adhatjuk fel, Milord. Majd csak kitaláljuk, hogy jussunk be. Jó reggelt, fiúk! Boldog húsvétod! Cukik a lufik! Ha? Ez egy remek alkalom, Milord. Megkeresem a terveket, te meg addig örködj. Ó, mamám. Köszönöm nektek, hogy ilyen korán ide fáradtatok, hiszen utoljára ünnepeljük a húsvétot ebben a templomban. Moyer éppen most beszél a munkásokkal, hogy adjanak nekünk még néhány percet. Nagyon sajnálom, tiszteletes úr, de írásos parancsot kaptunk. Ezt a templomot le kell rombolnunk. Kérem, uraim, ne tegyék! Ez már szégyen, gyalázat, de ön sem állhat a haladás útjába! Hozzára nyújjatok a templomhoz! Mr. Nether! Mit mondott az imént? Azt mondtam, hozzára nyújjatok a templomhoz! Igaz, megparancsoltam, hogy bontsátok le, mert azt hittem, nincs szükségünk rá! De nem jól gondoltam, végre rájöttem! Számomra a húsvét nem jelentett már csak tojást és cukrot, de ennél bizony sokkal több! A húsvét a reményt jelenti, a remény pedig nem más, mint maga az élet! Mely a halállal nem ér véget, hanem egy új kezdetet jelent, ha hiszünk benne! Ezt próbálta elmondani nekem szegény nagyanyám, és ez a templom is ezt hirdette már azelőtt is, hogy én megszülettem volna! Láttam, hogy milyen élet várna ránk a húsvéti remény nélkül, és higgyétek el, szörnyű látomás volt. Ez a templom örökre itt marad a helyén, azért, hogy mindenki halljon a húsvéti reménységről. Épp úgy, ahogy a nagymamám szerette volna. Valaki, bárki! Az egész gyár, a csirkék! Minden fel fog rabbanni! Mi? Próbáltuk kikapcsolni a csirkéket, de túl melegedtek. Én még kijutottam, de Kevis bent maradt. Csapdába került. Valaki hívja a rendőrséget. Hívjátok a tűzoltókat is. Hey,
Nem adom önnek vissza a terveket. Nem építheti meg a húsvétszigetet, és nem rombolhatja le a templomot. De Kevis, engem nem érdekelnek a nyavajás tervek, sőt már ez a gyár sem. Nem, Mr. Nezer, nem. Már régóta várok arra, hogy jól megmondjam a magamét. Most végre... Azért jöttem, hogy megmentselek. Mi? Valóban? Igen, Kevis, azért. Na igyekezz. Nem marad sok időnk, ha a mutató eléri a vörös színt, akkor végünk. Kár, hogy nem tudunk repülni. De lehet, hogy mégis. Mr. Nezer, tudja, mit csinál? Megváltoztatok valamit? Mit? Oké, befelé a kocsiba! Mi? Ezt nem értem. Ha körbe-körbe forgunk, hogy a csodában tudunk kijutni innen? Majd meglátod. Csak figyelj ezt, de addig ne nyomd meg a sárga gombot, míg engedélyt nem adok rá. Nem csinálná inkább maga? Nem, én a mérőórát figyelem. A kijárat eltorlaszolva. Hogy tudnak majd kijönni? Ne aggódj, a mi őrmesterünk a legbátrabb rendőr az országban. A biztos úr elájult. Megnyomhatom végre? Ne! Még nem gyorsultunk fel eléggé! Mi van a mutatóval? Már majdnem ott van! Készülj fel! Készülj! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, nyomd meg! Megcsináltuk? Apci! Ne! Jó reggel, Jeffrey! Szép napunk van! Nézze, a tojásai. Ha, és úgy látom, ezúttal ingyen van. Mr. Nezer, és most mit szeretne csinálni? Hogy mit szeretnék csinálni? Azt szeretném, ami most a legfontosabb. Tiszteletes, a maradék pénzemet felajánlom önnek, hogy hozza rendbe az árvaházat. És gondoskodjon róla, hogy a kisfia gyógyszerekhez jusson. A nagymamája most büszke lenne. Biztosan az is. De hogy engedheti ezt meg magának? A gyára felrobbant, semmije sincs már. Nem is értem, miért elcsorgunk még mindig itt. Húsvét vasárnap van! A jó Isten megáldott minket, vagyis mindenkit. We sing this tune, the sky is blue, and snow melts all the way.
Köszönöm neked, Nagyi.